Roncsautó, különleges ugrószőnyeg, akrobaták használt a fémkarika, raklapokból összeállított kerékpáros pálya. Ez mind-mind helyet kap vasárnap délután a Rabcsák András utcán, amikor is számtalan, népszerű, extrém sportot ismerhetnek meg, vagy próbálhatnak ki az érdeklődők. Lesznek különböző kerékpáros bemutatók, így a BMX és a triál is bemutatkozik, de látványos ugrásokban sem lesz hiány, hiszen lesz parkour, és itt lesz a szegedi Flip Unit Team is. Ami különleges lesz majd, hogy itt a Rabcsák András sétáló utcán felállításra kerül egy triálpálya raklapokból, illetve majd egy roncsautót is a helyszínre fogunk szállítani, amit szintén a triálosok fognak majd használni és a különböző bemutatójukra, de emellett lesz majd airtrack szőnyeg is, ahol a szegedi Flip Unit team fog majd bemutatót tartani, és ezt ki is lehet próbálni. Ez a tavaly évben is nagyon nagy siker volt, mint a gyermekek, mint a felnőtteknek a körébe, hiszen ez egy olyan különleges szőnyeg, amiből nem sok van itt Európán belül. Az Extreme Nap április 29-én, azaz most vasárnap 15 órától veszi kezdetét a Bessenyei Ferenc Művelődési Központ előtt.